Sprinter Galore, a szuperhős. Ő búcsút mond a földnek, Leóval hazatart. Már hiányzott az otthona, és menni akart. A bilkaniak várják már, hisz ő náluk a hős. Mert mindig mindent megold, okos, na és erős. Most is segít valahol Sprinter Galore. Mindenkit szívesen látunk. A bilka csak sérül, a földtől kikészül. A bilka nagyon kemény, a földön sok a személy. Mi folyik itt? Csak sérül, a földtől kikészül. A bilka nagyon kemény, a földön sok a szemét. Rivál, mi a baj? Itt tüntetek. Elég a földből, belőled és Leából. Az én nevem Leo. Tök mindegy. A lényeg, hogy a földi izéknek ezennel annyi. És ez mit jelent? El kell tűnniük. Ez nem fog megtörténni, haver. Nem természetes. És még a szaga is fura. Ne figyelj rá, Leo. Csak féltékeny. Ez nem is igaz. És tök sokan egyetértenek velem. Ez nem igaz. A bilka csak sérül, a földtől kikészül. A bilka nagyon kemény, a földön sok a szemét. A bilka csak sérül. Nem azt akarja, hogy visszamenjek a földre, ugye? Nem, csak szeretne menő lenni, mint te. De dühösnek tűnik. Bilka nagyon befogadó. És ez mindig is így volt. De a földről még senki sem jött ide előtted. A bilka csak sérül, a földtől kikészül. Jaj, ne! A bilka Mi a nagyon baj? kemény, a földön Egyre sok a többen személy. vannak. A földre rá szoktak lépni. Akarjátok az ételeitekbe? Nem! Itt vannak! Szia, Leo! Remélem, jól vagy. Nézzétek, hogy támogatnak! Sziasztok! Mit csináltok itt? Ti is féltek a földi dolgoktól? Te meg miről beszélsz? A társaság miatt jöttünk. Plusz, Rivál azt mondta, lesz kaja. Nem fárasztó a kiabálás, Rivál? Sosem! Nem nyugszom, amíg Bilka nem elég tiszta, hogy a földről együnk. A föld most és mindig is mérgező lesz! Ez biztos? Mi lenne, ha letesztelnénk a tényeket? Oké. És a vesztes örökre elmegy innen. Oké. Nem túlzás ez egy kicsit? Én nem félek. És én sem félek. Hát akkor rendben. Ki lesz a bíró? Nem Sprinter. Tuti csalna. Semmi pánik. Tudom, ki a tökéletes jelölt. A Bilka tesztverseny fej-fej mellett halad a 200. kérdésnél. Szóval jöhet a mindent eldöntő kérdés. Mi Bilka mottója? Ha! Ez trükkös kérdés. Bilkának nincs mottója. Duda, téves. Leo? Én vajon tudom ezt? Jaj, ne. Bilka mindig befogadó. Úgy bizony, Leo. Nyertél! Szép munka, Leonóra! Leo! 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 Ez így nem jó. Miért nem hallottam még És mit ezt? kell tennie a vesztesnek? Ja, igen, eltűnni innen. De Leo! én szeretek itt lenni. A Bilkán akarok maradni. Léci, hadd maradjak itt. Mindent megtanulok a lottóról. Motto, Igen, megígérem. te mit gondolsz? Hát, ha már kérded... Bilka mindig befogadó, bárkiről is legyen szó. Akkor rendben. Köszönöm szépen. Kongó a kegyes. Dongó! Igen, persze. Talán új parfümöt használsz? Ez csupán a föld. Leo! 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 Leo!
Magyar szöveg Flórián Eszter, hangmérnök és vágó Patkovics Péter, gyártásvezető Farkas Márta, szinkronrendező Jó Gábor. A szinkront a Da Vinci megbízásából a Direct Dub Studios készítette, produkciós vezető Koleszár Veronika.